Az ővelük mindig úgy jól lovat teljesítette harmadban. Igen. Átugrott? Mindig? Mindig jól ábrap, mindig. Itt egy szál, olyan szemmagas, ilyen. Váltotta a lábot mindig? Minden. Most jön a szalom, Adri. Csizmán, csak szóljad előre azt a lovat. Jobban húzod, balra tartod, balra húzod, jobban rátartod, jobbot nem húzod, csak rátartod, balra húzod. Vagy nem mindig! Egy kis ügyeket tessék belekeveredni. Ha nem hallott, hála Isten. Ebben a lóban GPS van. A GPS tudja a feladatot. Hát az nem ér. Nagyon jó! Mindenki 25 Adri! Csak leülsz! Hátradőlsz! Igen. Még nem kell indítani, majd csak befordultál. Ülj le, nyomd meg! Ülj le! Tempó! Nagyon jó, csak 3 forduló maradt ki. Menj egy körvágtál. Ennyi. Az most jól vágta is. Visszafelé mindenhol jól vágta. Mindig úgy jön kifelé a karából. Próbálj szalomba menni, próbálj. Fordulj rá. Sarkaddal nyomjad! Nem baj, ha üget. Nem baj, ha üget, a végén ugrass be. Úgy van, a rövid szalon. Figyelj, most. Ugrass be. Nagyon jó. Ez még 2 pont hozzá. Kanyarodj, baby, pályalóttáspont! Kívülre meg! Az összes kívülre kellett, baby! Jó voltál, Adri, jó voltál! Most jön a talló! Anikó arcák kint van, hogy milyen engedelmes volt kint. Így van? Az arcodon kiült, hogy milyen engedelmes volt kint. Ez az baba! Fia, hogyha leszállsz és megvered, akkor 20 pontot adok a sajátunkban. És jó, meg is alá is rúgsz! Ja. Baba! Figyelj, mondd neki kedvesen, hogy baba! Mégis így szoktam, csak kedvesen mondani. Hello, hova! Menj vissza! Kiskörön, menj vissza! Ki ez a ló? Ki ez a itt nagy ló? Ennyi! Zoli, segíts! Tartsd kint! Azaz! Nagyon jó! Tartsd kint! Szala, hé! Jó lábra ugrott be! Jó lábra ugrott be! Figyelj! Anikó! De most kell, megmutatjuk, mit tud a ló, gyere. Hárman! Megmutatjuk, azt mondom, megmutatjuk, mit tud! Minden hordóz álljon egy ember! Valaki hozzá egy vödörzabót! Megmutatjuk, mit tud! Vigyen be! Vigyen be, Zoli! Adj neki szára, dobd fel neki! Jelzze, hogy megrúgjon, már nagyon súnyít! Látod? Ehhez szoktattam hozzá, hogy én is futok a baj. Ezt majd a vágta körnél. Hát én majd nem adok neki. Szűken vedd a hordót, Zoli! Zoli, szűken vedd a hordót! Zoli, rossz lábon vagy. Görbén! Kirohant a ló az ancsával, Zoli egy mellette egyet, ő szokott vele dolgozni. És most megint kirohant. Győzött a baba! Ilyen irányba volt még a baba? Teljesen rendben volt. Szívák anyolok, Végre egy ember, aki írni kell, olyan fogjas vagyok, egész nap nem is sem.
Ez majd a véget.